Díszdoktorra avatása alkalmából tartott előadást a pollákon Heinz Brandl, a Bécsi Műszaki Egyetem talajmechanikával foglalkozó tanára. Brandl professzort az egyetem és a kar vezetői köszöntötték, majd Mecsi József professzor mondott laudációt, aki 1972 óta tartja vele a kapcsolatot. Megfogott bennünket az a gyakorlatias mérnöki munka, amivel a nehéz feladatokat megoldotta. Nagy lehetőségeket jelentett, hogy nagyon több évig ő a gyakorlatban dolgozott, és utána került vissza az egyetemre. Ez azt jelenti, hogy mindig megtalálják az igazi, innovatív, érdekes, nagy munkák, és ezt nemzetközi elismertségben is jelentkezik, hiszen ő volt a Nemzetközi Szövetségünk európai alelnöke éveken keresztül, és amikor az ő neve felvetődik valahol főelőadásban, vagy akár milyen szakmai munkában, bizottságban, akkor mindig felemeli a mérnöki tekintélyt, a mérnöki munkát, és ez nagyon fontos. It is of course a great honor, because Pécs University. A díszdoktori cím óriási megtiszteltetés, hiszen a Pécsi Tudományegyetemnek nagyon jó a nemzetközi hírneve, és ez a legmagasabb elismerés, amit az egyetem adhat, mondja az osztrák professzor. Gazdag szakmai életútja során foglalkozott magas autópályatöltések, veszélyes rézsük stabilizálásával, hidak, talajok mélységbeli megerősítésével, magas épületek alapozásával. Tudományos munkásságát mintegy 500 közlemény és 20 szakkönyv fémjelzi, ám, ahogy mondja, a legfontosabb a gyakorlat. I think geotechnics is science and arts as well. A geotechnika tudomány és művészet egyszerre, az elmélet és a gyakorlat kombinációja. Mindig is ez volt a filozófiám, mondja, majd hozzáteszi, az elméleti háttér mellett részt kell venni nagyszabású projektekben is. Gyakorlatot nem lehet tanítani, mindenkinek magának kell tapasztalatokat szereznie. Másként nem lehet az egyetemen tanítani ezt a területet. Brandl professzor a kezdetek óta tagja a Pollák Periodika szerkesztőbizottságának és rendszeres támogatója a Pollák kutatásainak. Díszdoktori oklevelét a márciusi ünnepi szenátusi ülésen vette át.